Fejlett nyugat és az elmaradt kelet, a centrum és a periféria, a mintaországok és a sérült demokráciák. Sokszor hallhatjuk ezeket az összehasonlításokat, amelyek mind Nyugat és Kelet-Európa egymáshoz való viszonyát emelik ki. Akármilyen nehezen is csiszolódik össze Európa ezen két területe, mégis együtt kell működniük az Európai Unióban. Ennek az összehangolódásnak a motorja az EU kohéziós politikája. Kelet és nyugat összeforr. Nyugat és Kelet-Európa viszonya szinte sosem volt zökkenőmentes. Kalandozó magyarok, birodalomépítő németek, megszálló franciák, csak pár példa Európa viharos történelméből. A kontinens két részét sok dolog választja el, de a legjelentősebb és leghosszantartóbb ilyen elválasztás a hidegháború idején leereszkedő vasfüggöny volt. Ekkor alakult ki a két tömb, a demokratikus nyugati és a kommunista keleti blokk. A Szovjetunió felbomlása után a felszabaduló kelet-közép-európai országok gyorsan csatlakoztak az európai integrációhoz. Az Európai Unió 2004-es bővítésével 10 tagállam, köztük Magyarország is csatlakozott, majd 2007-ben még 2 ország lépett be az Unióba. Ezzel Európa újra egyesült, ugyanakkor a két térség közötti különbségek hamar felszínre törtek. Az új tagállamok gazdasági és társadalmi szempontból is lemaradásban voltak a nyugati országokhoz képest, és ezt a lemaradást mindmáig nem sikerült behozniuk. A keleti országok nettó haszonélvezői az Európai Uniónak. Ez azt jelenti, hogy több pénzt kapnak belőle vissza, mint amennyit befizetnek. Ezek az országok összesen körülbelül 15,2 milliárd eurót fizettek be a költségvetésbe, és cserébe összesen 49,5 milliárd eurót kaptak meg támogatásként. Ez azért van így, mert a térségben találhatóak Európa legszegényebb régiói. Ezekben a régiókban az egyfőre jutó GDP összege nem éri el az EU-s átlagot. Magyarországnak 4 olyan régiója is van, amely az EU-s átlagnak alig éri el az 50%-át. Ezeket a területeket fejleszteni kell, hiszen ez a kulcsa annak, hogy a kelet gazdasági értelemben felzárkózzon a nyugathoz. A korábbi években ennek a támogatásnak köszönhetően 3,5%-kal csökkent a legfejlettebb és a legkevésbé fejlett régiók közötti különbség. Mindezen gazdasági és társadalmi fejlettségbeli különbségek csökkentésének a kohéziós politika a legfontosabb eszköze. A gazdasági különbségek mellett a két térség politikai kultúrában is eltér egymástól. Nyugaton hagyományosan liberális demokráciák működnek kialakult normarendszerrel. Ezzel szemben keleten fiatal, törékeny demokráciák találhatóak. Ennek oka, hogy a Szovjetunió összeomlása után hirtelen felszabaduló nemzeteknek nem voltak demokratikus hagyományaik, és a nyugati minták átvételével nem is sikerült meghonosítani azokat. Az EU két térsége között rendre felmerülnek konfliktusok is, hiszen a keleti országok érdekeltek abban, hogy sok pénzhez jussanak a költségvetésből, hogy fejlődni tudjanak. Elsősorban tehát a kohéziós források elosztásáért folynak szakpolitikai és politikai viták. Az egyetnemértés látszólag a források elosztásának mértékét, a felhasználási lehetőségeket érinti. Valójában viszont az utóbbi években élesedtek azok a viták, amely az EU-s pénzügyi forrásokat újabb és újabb kritériumokhoz, elsősorban korrupcióellenes és jogállamisági kritériumokhoz kötnék. Míg olyan szereplők, mint az Európai Bizottság, az Európai Parlament vagy a nyugati tagállamok az ilyen mechanizmusok bevezetésében érdekeltek, addig akadt több keleti ország, amely az utóbbi években a mechanizmusok bevezetése ellen küzdött, például Lengyelország vagy Magyarország. A kohéziós politika jövőjét erősen befolyásoló vita most zajlik. Folyamatosak a szakpolitikai és politikai csaták. Ugyanakkor vannak közös pontok is. Minden szereplő elismeri, hogy az EU kohéziós politikájának szerepe az, hogy összekösse és összetartsa Európa két felét. A tagállamok közötti szolidaritás megjelenik az épített utakban, a megteremtett munkahelyekben, a megóvott környezetben, a fiataloknak, időseknek, kutatóknak és álláskeresőknek nyújtott segítségben. A kohéziós politika minket, európai polgárokat támogat. Mi vagyunk a kedvezményezettjei. Az Európai Unió éppen ezért a nyugat és kelet közötti ellentétet alulról, az állampolgárok felől szeretné megoldani. Éppen ezért a megoldás is mi vagyunk, Európa polgárai.